Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Mindenkit barátsággal köszöntök a számítógép képernyői előtt. Külön tisztelettel és nagy szeretettel köszöntöm Molnár Mária Judit professzorasszonyt, mai előadónkat. Engedjék meg, hogy néhány szóval bemutassam a professzorasszonyt. Mint látják, a Semmelweis Egyetem Genomikai Medicina és Ritka Betegségek Intézetének igazgatója, számos haza és nemzetközi társaság tagja, vezetőségi tagja. A Európai Neurológiai Társaság Neurogenetikai Bizottságának elnöke 30 éve foglalkozik a ritka betegségekkel, a genomikai medicina területén, a genetikai diagnosztikával és a lehetséges terápiával. Pályáját Debrecenbe kezdte, a Debreceni Neurológiai Klinika munkatársa volt, onnan került Humboldt ösztöndíjjal Németországba, ott sajátította el ennek a nagyon speciális neurológiai területnek az alapjait, a genetikai diagnosztikát. Persze ez azóta már bővült, ez az érdeklődése. Ezt követően a Montreali McGill Egyetem Neurológiai Intézetében vendégprofesszorként dolgozott, majd pedig munkatársak lettünk a Lipóton, az Országos Pszichiátriai és Neurológiai Intézetben, ahol is a laboratóriumot szervezett, és az ő egysége volt az első genetikai ritka betegségek részlege az országban. Az intézet megszűnése után az egyetemre került, és az egyetemen is megfelelő tisztelettel és barátsággal fogadták, és hát további pályája egyetemi karrier volt, ahol is hát végül az intézet itt megszervezte, igazgatója lett, és ma is irányítja számos hatóságnak a tanácsadója, tagja. Én most mindet nem olvasom fel, talán annyit, hogy a Európai Referenciahálózatban a ritka neurológiai betegségek és izombetegségek hálózatának tagja. Tehát hazai és nemzetközi megbecsülése töretlen, és mi is nagy tisztelettel várjuk az ő előadását. Átadom a szót. Judit, parancsolj! Nagyon szépen köszönöm a professzor úr a kedves felvezetést. Szép jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Szeretettel köszöntöm Önöket. Nagy örömömre szolgál az, hogy ma a ritka betegségekről beszélhetek Önöknek, azokról a ritka betegségekről, amelyeknek a szimbóluma ez a zebra. Biztos csodálkoznak rajta, hogy miért éppen egy zebra a ritka betegségek szimbóluma. Ez azért van, mert az orvostan hallgatókat, amikor tanítjuk, akkor azt szoktuk nekik mondani, hogy amikor a paták hangját hallod, gondolj a lovakra, és ne a zebrákra. Ezt azért mondjuk, mert általában a legegyszerűbb magyarázat a helyes a mindennapi diagnosztikában, és hogy elkerüljék a diagnózist, hogy gondoljanak először a gyakori állapotokra, és csak aztán a ritkákra. De hát sajnos vannak a zebrák is, akikre gondolni kell, és rájuk akkor kell gondolni, hogyha nem áll össze a kép. Ők azok a ritka betegségben szenvedők, akiknél a diagnózis és a kezelés felállítása sokkal nehezebb, és hát ezért nevezzük őket világszerte az orvosi zebráknak. Kik is ezek az orvosi zebrák? Látható, hogy nagyon sokféle ritka betegség létezik. A definíciójuk a ritkaságukból adódik, hogy 10 000 emberből kevesebb, mint 5 ember érint ez az adott betegség, és ha az életminőséget is súlyosan rontja, akkor már ezeket a betegségeket ritka betegségeknek nevezzük. És látható, hogy együttesen a ritkák nem is annyira ritkák, mert körülbelül 7-8 ezer ritka betegséget ismerünk ma, és ebből ki lehet könnyen számolni, hogy Magyarországon körülbelül 700 ezer ritka beteg él. Tehát összességében nagyon sokan vannak a ritka betegek az országban, és az Európai Unióban körülbelül 30 millió ritka beteget regisztráltak eddig.
Vannak jellegzetességei ezeknek a ritka betegségeknek, további számokat szeretnék önöknek bemutatni. Körülbelül 80%-a genetikusan meghatározott ezeknek a kórképeknek, és ezekből körülbelül 4500 az, ahol egyetlen egy génre vezethető vissza a betegségnek a genetikai háttere. Nagyon gyakran az eseteknek körülbelül felében már gyermekkori a manifestáció, és hát sajnos nagyon súlyosak ezek a betegségek a gyermekkori manifestációval, mert a gyerekeknek csak 66%-a éri meg a felnőtt kort, ha ritka betegségben szenvednek. Nagyon sok esetben központi idegrendszeri, perifériás idegrendszeri tüneteket okoz, mint látható, kb. 80%-ukban a ritka betegségekben van neurológiai tünet, és hát sajnos mindössze 6%-uknak van elfogadott terápiája, és ezek a gyógyszereknek nagyon nagy a költségvonzata. Hogy milyen szerveket is érinthet a ritka betegség, ezen az ábrán föltüntettem azokat a szervrendszereket, amelyek érintettek, és hát láthatják, hogy a legtöbb orvosi disziplína megjelenik, ugye a csúcson ott van a neurológia, mint ahogy említettem, de emellett immunológiai kórképek, anyagcserebetegségek, hematológiai betegségek, vese, szívbetegség, szemészeti kórkép, hepatológiai kórképek, pulmonológiai betegségek, vannak ritka onkológiai betegségek, bőrgyógyászati kórképek, és vannak olyan betegségek, amelyben egyszerre több szervrendszer is érintett, sőt, azt kell, hogy mondjam, nagyon sok esetben ez az egyik jellegzetessége, hogy nem csak egyetlen egy szervet támad meg a ritka betegség, hanem egyidejűleg több szervrendszernek a betegségét is tapasztalhatjuk. Kerestem önöknek néhány gyakoribb ritka betegséget, csak azért, hogy legyen egy elképzelésünk, hogy milyen egy gyakori ritka betegség. Ez azt jelenti, hogy 100 ezerből 50 embernek például ez a betegsége, a Brugada-szindróma, ami egy ilyen kardiovaszkuláris betegség, egy ritmuszavar, amely nagyon korai fiatalkori halálhoz vezethet. De itt van például egy olyan neurológiai betegség, ami gyakran egy infekció triggerel, mint a Guillain-Barré-szindróma, vagy vannak örökletes bőrrákok, például a melanóma, vagy van egy olyan betegség, amely a kötőszöveti gyengeség, az a Marfan-szindróma, és látható, hogy bizony ezek ritkák, de nem annyira ritkák, hiszen a leggyakoribbból is 5000 van az országban, például a Brugada-szindrómából. A kérdés az, hogy vajon fölismerünk-e mindenkit, tudjuk-e megfelelően diagnosztizálni. Ha az okokra szeretnék visszatérni, hogy mi is okozza, ugye azt mondtuk, hogy 80%-ban genetikai háttér, de vannak nem genetikusan meghatározottak is. Ugye itt két példát hoztam, az egyik a gerincvevői izomsorvadás, ami egyértelműen egy génre vezethető vissza, ugye sokat hallunk mostanában a tévében, rádióban, hiszen van újszülöttkori SMA szűrés, gyűjtöttünk SMA beteg gyermekeknek génterápiára, tehát ők egy klasszikus, egy génhez kötött betegségben szenvednek. De van ez a neurológiai kórkép, amelyben megbénulnak az izmok azért, mert megbetegszik egy immunológiai betegség következtében a perifériás ideg. Ez ugye már nem egy genetikai okra vezethető vissza, de ugyanúgy a ritka betegség kategóriába tartozik. Aztán vannak az örökletesek között is olyan, amely biztos, hogy öröklődik, például a cisztás fibrózis az egyik leggyakoribb ma már kezelhető örökletes betegség, de vannak olyan örökletes betegségek, amelyek mégis hiába mondjuk azt, hogy örökletes, tehát genetikusan meghatározott, de új mutációk alakulnak ki, és általában a nagyon korai embrionális korban, itt látható ezen a képen egy nagyon súlyos csontdeformitást okozó betegségről van szó, ami nagyon ritka, mert 1 millióból csak egy embernek van ilyen betegsége. Aztán az is egy jellegzetességük, hogy van, aki látható, van, amelyik nem látható, például, hogyha egy törpeség, akondropláziának hívjuk ezt a betegséget, azt mindenki látja, hogy ennek az illetőnek egy ritka betegsége van, nem nehéz fölismerni, de bizony a legtöbb esetben ezek nem láthatóak, például egy nem túl ritka betegséget hozok, ahol az artériák falának a gyengesége nagyon sok esetben akár végzetes problémát is okozhat, ez az Ehlers-Danlos-szindróma. Itt, ha ránézünk a hölgyekre, illetve az úrra, a megjelenés alapján nem egyből gondoljuk, hogy nekik ilyen betegségük van. Aztán a terápia szempontjából vannak olyanok, amelyekben egyértelműen van már oki terápia, mint például a korábban említett spinális izomatrófiában, ahol génterápiával ki tudjuk javítani a betegséget okozó hibát, illetve
nem csak a DNS-sel, hanem az RNS-sel is tudunk manipulálni, tehát ez egy nagyon jó helyzetben levő betegség, három különböző terápiát is tudunk kínálni, de vannak olyan kórképek, ahol semmi nincs, vagy pedig csak olyan, mint például a neurofibromatózisban, hogy az egyes daganatoknak a növekedését lassító kezelést tudunk csak fölkínálni. Mióta foglalkozunk ritka betegségekkel? Ez 1983-ra datálódik vissza, amikor az Amerikai Egyesült Államokban egy törvényt elfogadtak, amely a ritka betegségeknek a kezelésére szolgáló úgynevezett árva gyógyszereknek a fejlesztését és gyártását támogatta. Ebben a törvényben azt fogadták el, hogy azok a gyógyszerek, amelyek elnyerik ezt a különleges orfán státuszt, azaz árva státuszt, azok különböző adókedvezményeket kapnak, pénzügyi támogatást kapnak a fejlesztő cégek, és egyszerűsített az engedélyeztetési folyamat. Az Európai Unióban jóval később született meg a hasonló törvény, 16 évvel később, 1999-ben fogadta el az Európai Parlament és Család az árva gyógyszerekről szóló rendeletet, és itt az Európai Unióban is vannak ösztönzők. Itt ez azt jelenti, hogy 10 év a piaci kizárólagosság, ingyenes protokoll támogatást kap a gyógyszerfejlesztő cég az Európai Gyógyszerügyi Hatóságtól, díjkedvezmények vannak a piacra hozatali engedélyezésénél, az ellenőrzéseknél, az egyes változtatásoknál, és az Európai Unió támogatja ezeknek a gyógyszeripari fejlesztéseknek is a kutatását. Ez azért volt nagyon fontos, mert korábban ugye kevés beteg számára kell egy adott gyógyszert fejleszteni, úgy tűnt, hogy nincs kedve a gyógyszeriparnak ezekre a betegségekre fejleszteni, hiszen nem olyan nagy a profit, mint a gyakori betegségekben, és ezért hozták meg ezeket a rendeleteket mind az Amerikai Egyesült Államokban, mind az Európai Unióban. És hát van 2000 óta az Európai Unió gyógyszerügyi hatóságának egy csak is a ritka betegségekkel foglalkozó bizottsága, és ennek a bizottságnak itt lehet látni az idei képét, a ritka betegség világnak az mindig február utolsó napja, és hát az elmúlt év óta én is olyan szerencsés vagyok, hogy a tagja lehetek ennek a bizottságnak, és ez a bizottság dönti el, hogy melyik gyógyszer kapja meg az úgynevezett árva státuszt, mely gyógyszerek fognak a jövőben részesülni ezekből a kedvezményekből. Egy ritka betegnek nagyon kalandos az útja a diagnózisig. Ez az ábra ezt szünteti föl, hogy merre is járnak a mi betegei. Ugye megjelenik az első tünet, elmennek a körzeti orvosukhoz, miközben várnak a szakorvosi időpontra, ugye manapság már mindenki keresi az interneten, hogy vajon mi lehet az ő betegségének az oka. A legtöbb esetben az első szakorvosnak nem jut eszébe, nem sikerül a hétköznap jól bevált diagnosztikai utakon keresztül felderíteni a betegségnek az okát. Nagyon sok esetben rossz diagnózis születik, ez még rosszabb, mint hogyha nincs diagnózis, hiszen a rossz diagnózis helytelen kezeléshez tud vezetni, aminek további szövődményei lehetnek. Aztán utána a beteg eljut második, harmadik szakorvoshoz, sok esetben a betegszervezetekhez, Magyarországon is van itt található az ábrán a RIROS, a Ritka Betegségek Országos Szövetsége, ahol tudnak egy ilyen telefonos segélyvonalon is segíteni a betegnek, hogy vajon hová forduljon. Ugye a legtöbb esetben eljutunk a genetikai vizsgálathoz. A genetikai vizsgálat nem biztos, hogy egyből megoldja a kérdést, van, amikor több genetikai vizsgálat is elkészül, mikor eljutunk odáig, hogy megszületik a diagnózis. Ugye megszületik a diagnózis, ilyenkor azt gondoljuk, hogy jaj, te jó, hiszen megvan, hogy ki az ellenség, mivel is állunk szemben, de sajnos ilyenkor kezdődik az útnak a nehezebb fele, hiszen a legtöbb esetben ugyanis megfelelő gyógyszer, a betegünk addig várt, hogy legyen egy megfelelő terápia, de ilyenkor csalódott lesz, hogy oké, megvan a diagnózis, de nincs meg hozzá a megfelelő terápia, és hát ilyenkor szembesül nagyon sok olyan problémával, ami a társadalom részéről való elfogadás, a segítségnyújtás, a szociális támogatásnak a hiánya jelenti. Tehát a betegek mivel szembesülnek? Nagyon sok esetben tudásbéli hiányosság van a szolgáltatóknál. Nagyon hosszú, költséges és nehéz a diagnosztikai útjuk a diagnózishoz, és hát sok esetben vagy valósan nincs érzékenység, ezekre a betegségekre nem tudnak róluk, vagy pedig vélt ennek a érzékenységnek a hiánya az egészségügyi ellátóknál. Ha vannak is szakemberek, nagyon sok esetben korlátozott a hozzáférés,
A betegek sok esetben elszigetelődnek, társadalmi elfogadás nincs meg minden esetben, és hát nagyon sok esetben szembesülnek a foglalkoztatási problémákkal. Tehát, mire egy beteg eljut a diagnózisig, ez átlagosan 7 év, de vannak 25-30 évet mutató betegeink is, mire megszületik a helyes diagnózis, átlagosan 3 téves diagnózisuk van, ugye anyagilag megterheli őket, és nem csak a betegek lesznek depressziósok, izolálódnak, hanem bizony az ápoló családtagok is. Tehát változtatnunk kell ezen a helyzeten. Az orvosok részéről is vannak kihívások, hiszen mi, akik ezekkel a betegségekkel foglalkozunk, ugye mi is sokszor szembesülünk azzal, hogy nincs elegendő információ egy-egy adott betegség patomechanizmusáról, vannak diagnosztikai kihívások, ezek vagy azért, mert még nem is fedezték fel azokat a diagnosztikákat, vagy pedig a finanszírozása nem megfelelő az egyes diagnosztikáknak. Nagyon sok terápiás kihívás van, ugye örülünk akkor, ha a betegek már a gyógyszerfejlesztésnek a fázisába be tudnak kapcsolódni, annak még inkább, hogyha a piacra kerül egy gyógyszer, és ehhez van finanszírozás is, és hát itt találkozik az orvos mind a hatósági, mind a finanszírozási kihívásokkal, illetve nem csak az orvosi, hanem a lakossági szinten is a tudásbéli hiányosságokkal. Most szeretném önöknek demonstrálni egy ultra ritka, tehát egy nagyon ritka beteg testvérpárnak az útját, illetve ezt követően egy gyakoribb betegnek az útját, hogy megértsék, hogy mit is jelentenek ezek, amiről eddig beszéltem. Az első egy testvérpár lesz, itt látható egy fénykép is, engedélyem van, engedélyezték számomra, hogy a mai előadásban bemutathassam a fényképüket, mert ez is nagyon tanulságos. Másfél éves volt ez a hölgy, amikor az első tünet jelentkezett beszédzavarral, 3 éves korában nagyon kifejezett nagyot hallást diagnosztizáltak a fülorgégészek, 5 éves korában már nagyon markánsak voltak az arcvonásai, mint ahogy ezt a fényképen is lehet látni. Az alsó végtagjai meggyengültek, sorvadtak az izmok, bizonytalan lett a járása, és hát ekkor már diagnosztizálták, hogy bizony nagyon nagy a máj, a hasi ultrahanggal, és az idegeknek a vezetési sebességei csökkentek voltak, nem tökéletesen működtek az alsó végtag idegek. Ez okozta ugye az izomgyengeséget. Nagyon korán megjött a menstruáció, és ezt követően nem sokkal pszichiátriai tünetek jelentkeztek, pszichotikus epizódja volt, 18 éves korában megkapta a skizofrénia diagnózist, és ezzel egy időben csont problémák is felvetődtek, fájtak a csontjai, az ízületei, deformálódtak az ízületek, a csontröntgenen eltéréseket lehetett látni, cisztózus eltérések jelentkeztek, és hát bizony 30 évesen még csípő és térprotézise volt, nagyon gyakran eltörtek a csontjai. 40 éves korában már kerekes szélre került, és 51 évesen nagyon súlyos nyelészavara is kialakult, és nagyon súlyos mentális hanyatlásnak lehetünk a szemtanúi. A testvére nagyon hasonló életutat járt be, az ő tünetei enyhébek, neki is másfél évesen indultak a beszéd problémái, ő egy kicsit később 4 évesen lett nagyot halló, az ő mája is nagyon nagy volt, látható az a képen, hogy nagyon markánsak az ő arcvonásai is, neki egy immunológiai probléma is felvetődött, nagyon alacsony volt az immunglobulin szintje, egyensúlyzavara 10 éves korában indult, de nagyon lassan progrediált, neki is fáradékonyabbak voltak az izmai, de kevésbé, mint a testvérének, és az ízületi csontfájdalmak csak 40 évesen jelentek meg, és nem voltak annyira súlyosak, mint a nővérének, és 45 évesen ő járóképes, enyhe jelzőzavara van, és van egy kis egyensúlyzavara. Tehát ez egy nagyon hosszú életút volt, és egészen ugye egyikük 45, másikuk 51 éves volt, amíg nem született meg a diagnózis, és ennek ahhoz, hogy megszülessen az a diagnózis, egy enzimnek az aktivitását kellett, hogy megmérjük. Ez az alfa-pannozidáz enzimnek az aktivitása, ami mind a két betegnél a normális enzim aktivitásnak 2%-a volt, édesanyjuknál ez 45% volt a kontrollhoz képest, és hát a vizeletben is egy nagyon speciális oligoszaharid felhalmozódást lehetett látni. Ez már nagyon közel vitt bennünket a diagnózishoz, már csak a genetikai vizsgálat hiányzott, amelynek a segítségével az alfa-mannozidózist okozó MAN2B génben lehetett találni két olyan variáns, ami okozza ezt a betegséget.
Ugye rendkívül hosszú volt az út, nagyon sokféle szervet érint a betegség, ezen az ábrán itt összefoglalva lehet látni, hogy központi idegrendszeri érintettség, az arcnak a markáns vonásai, a hallásromlás, a váz csontozatnak a károsodása, immunológiai eltérések, az ízületi problémák, a motoros problémák. Tehát egy rendkívül összetett képről van szó, amelyet ha ismer az ember, akkor össze tud tenni, és aránylag könnyen megvan a megoldás, de ugye ehhez már nagyon speciális képzettségnek kell lenni, leginkább, ha valaki ilyet lát, körzeti orvosi gyakorlatban arra kell ráérezni, hogy itt nagyon sokféle tünet van, ez elképzelhető, hogy közösokra vezethető vissza, és a ritka betegség szakértői központba elküldeni. Egy másik esetet is bemutatok, ez pedig egy gyakori ritka betegség. Elnézést, még ezen az ábrán elhelyeztem egy nagy betegség csoportban, hogy hol helyezkedik el ez a betegség, mert ez később is fontos lesz. Tehát nézzük a gyakori betegünknek a gyakori ritka betegünknek az odusszáját. Itt egy 7 éves kisfiú a betegünk, aki azzal jelentkezik az orvosnál, hogy égnek a kezei, nagyon fájnak az ujjai. Anyukája azt veszi észre, hogy egyre fáradékonyabb, gyakran van hasmenése, időnként pufadásról számol be. A család anamnézisét kikérdezve kiderül, hogy édesanyjának is van betegsége, neki egy kardiológiai problémája van, a balkamra izomzata van megvastagodva, és az anyai nagyapának szívbetegsége volt, időskorában pedig vese problémák is jelentkeztek. Ebben az esetben, mivel egy relatíve gyakori és ma már nagyon jó terápiával rendelkező betegségről van szó, egyetlen vércseppteszt, amit nagyon közel visz bennünket, kicseppentünk egy csepp vér egy itatós papírra, abból meg lehet mérni az enzim aktivitást, és nagyon könnyen eljutunk ahhoz a génhez, amit úgy hívunk, hogy GLA, és Fábri betegség az, ami okozza ezt a kórképet. Ezen az ábrán szépen lehet látni, hogy bizony itt is sok szervrendszer az érintett, leggyakrabban ugye a szív, a vese, az idegek, ugye ezért van a neuropátiás fájdalom, a bőrön megjelenhetnek ilyen kis furcsa pöttyöcskék, ezt nevezzük angiokeratomának, szemészeten is láthatnak eltérést, és hát központi idegrendszeri tünetek is lehetnek. Azonban ez egyrészt egy relatíve gyakori ritka betegség, másrészt pedig már nagyon régen, körülbelül 15-20 éve van kezelési lehetőség, a társadalom sokkal inkább érzékenyített, tehát sokkal könnyebben megtaláljuk ezeket a betegeket. És ugyanennek a betegségcsoportnak, a lizoszomális betegségcsoportnak ugye egy másik alcsoportjába tartozik, és ha megnézzük ezt a narancsárga oszlopot, itt bizony több olyan kórkép is van, amelynek ma már van kezelési lehetősége, egy biotechnológiai előállított mesterséges enzim segítségével, amit pótlunk. Mit tanultunk mi ebből a két esetből? Azt, hogy oda kell figyelnünk azokra a betegeknek, akiknek szerteágazó, több szervet érintő tünetei is visszavezethetőek egy okra. Fontos azt tudni, hogy gyakran gyakori betegség tünete is megjelenhet a ritka beteg tünetei között. Nagyon fontos, hogy rögtön az elejétől figyeljük, hogy mi történtek. Figyeljünk a részletekre, kérdezzük ki, hogy a családtagoknak milyen betegsége volt, az is segít a megoldásban. És hát bizony a genetikai diagnosztika az esetek 80%-ában kulcsfontosságú. Hogyan tudjuk javítani a diagnosztikát? Ez biztos annak is volt, teszitekem ezt a kérdést, na jó, de vajon mindent tudnak azok az orvosok, akik a ritka betegekkel foglalkoznak? Hát mi sem tudunk mindent. Az összes 7-8 ezer ritka betegség, meg az összes tünettanú, ami fejünkben sincs meg, ezért mi is használjuk természetesen a különböző webes megoldásokat, az információ megosztást, a különböző mesterséges és intelligencia alapú rendszereket, a közösségi médiát és a különböző professzionális hálózatokat. Hogy erre mutassak példát, ezek azok a kereső motorok, amelyeket mi leginkább szoktunk használni, ahhoz, hogyha szeretnénk megtalálni a választ egy-egy kérdésre, és hát vannak nekünk döntéstámogató szoftvereink is, amelyek a klasszikus klinikai döntéstámogató rendszerek, mint az Isabel, az Orphanet, Phenotips, de vannak olyan kereső motorok, amelyek egyértelműen ritka betegségekre specializálódtak, mint például a Find Zebra, illetve hát ott vannak még ezek a természetes nyelvi jellemző chatbotok is, amelyeket önök is szerintem sokan használtak már. De azért ezek nem mindig megbízhatóak, és erre fogok is mutatni egy példát, hogy meg mit tud a ChatGPT, mit tud a Perplexity. Direkt magyarul tettem fel nekik egy kérdést,
és az egyik betegünkre, a Zsuzsira kerestem rá, kisgyermekkori nagyothallás, nagyobb máj, izületi deformitások, pszichotikus epizódok, izomatrófia, gyengeség. Hát egyik se tudta megoldani. Úgyhogy nem bízhatunk mindig ebben. Kicsit talán jobb a helyzet, hogyha angolul kérdezek tőle, ugyanitt lefordítottam magyarra, hogy ez egy másik betegség, hogy mit kérdeztem, hogy egy csecsemőkori légzési elégtelenség és nagyon súlyos tónus zavar esetében, mint három különböző ilyen keresőmotort kérdeztem meg, kettő felsült, rosszul vizsgázott, egy azonban fölhozta a lehetséges okok közül, és ez volt a perplexity. Tehát óvatosan kell ezekkel bánni, nem feltétlenül kell nekik mindent elhinni. Sokkal jobbak azok a professzionális döntéstámogató rendszerek, amelyeket mi orvosok szoktunk használni, és egy ilyen példa ez a fenotipsz, ami a normális, klasszikus orvosi gondolkodásnak a módján kérdez tőlünk először a beteg kortörténetét, aztán a különböző klinikai tüneteknek a kódját, ugyanis a tüneteknek is vannak kódjai, és ezt követően az a lehetséges géneket is, ezután ad nekünk egy olyan lehetséges listát, amelyben később a differenciál diagnosztikában kell gondolkodnunk. De van olyan mesterséges intelligencia is, ami egy adott adatbázisban segít, hogyha megmondjuk neki, hogy melyek azok a zászlók, vörös zászlók, azok a kulcsszavak, amelyeket keresni kell. Ez a Salzburgi Egyetem kórházának 300 ezer betegének az elektronikus kórházi adatában kerestek egy ritka betegséget, ami szintén kezelhető, ez a Pompe betegség, és látható, hogy a mesterséges intelligencia 104 kandidánst szűrt ki, és ezt egy orvos utána kurálta, tehát átnézte egyesével, és gyakorlatilag a végén kevesebb, mint 30 beteg maradt, akit be kellett hívni, meg kellett vizsgálni, és el kellett végezni bizonyos laboratóriumi vizsgálatokat, és ezek alapján bizony sikerült őt egyértelmű diagnózist felállítani, amit a enélkül ugye sokkal nehezebben is ki tudja hány év alatt találtunk volna meg. Vannak aztán ilyen nagyon speciális analitikával rendelkező mesterséges intelligenciák, van, amelyik az ember tudja nagyon jól elemezni, máshogy, mint ahogy az emberi elemzés történik, és van egy ilyen arcfelismerő rendszer is, ezt be is mutatom önöknek, ez úgy működik, hogy egy adott betegnek a fényképét kell feltölteni, ez a fénykép, amit ők bemutatok, egy nagyon klasszikus arcot mutat, egy szintén ritka betegségben szenvedő kislány, ahol feltüntettem az egyes nyilakkal, hogy ugye milyen jellegzetességek vannak az arcon. Ezen túl az értelmi képességével is van probléma a kislánynak, de ugyanakkor a rövid távú memóriájában van erősség, a nyelvi készségekben is, de ugyanakkor a térben való tájékozódás az nem jó, túlságosan barátkozó, tehát kicsit más a magatartása, mint az átlagos gyerekeknek, és emellett még vannak szívérrendszeri fejlődési problémái is. Hogyha ezeket a tüneteket, ugye az előbb említettem, hogy ezeknek lehet kódot adni, és ez azért jó, mert ugye minden nyelven ugyanaz a kód, bármilyen nyelvről le tudom fordítani. Abban az esetben, hogyha egy ilyen mesterséges intelligencia alapú fénykép nélküli szoftverrel elemzem, és csak a mentális képességeket, illetve tulajdonságokat adom be, akkor csak az első 100 találatban van benne. Ha csak az arcjellegzetességeket, akkor se lesz jobb a helyzet, de ha már hozzáteszem a szívérrendszeri eltéréseket, akkor már az első 7 találatban benne lesz. Ennél többet tud az arcfelismerő program. Ez azt jelenti, hogy föltöltöm ebbe a szoftverbe a betegnek az arcát, és ő automatikusan megismeri azokat a jellegzetességeket, ami ő különlegesnek ítél meg, látható középen ebben az oszlopban. Azt nekem vagy el kell választ, vagy el kell fogadnom, vagy pedig el kell vetnem. Tehát itt jön az emberi erő, emberi munka, hogy én vagy igazat adok a komputernek, vagy nem adok neki igazat. És abban az esetben, hogyha ez a mesterséges gépi tanulás korában már több ilyen esettel is találkozott, mint például jelen esetben, csak egyetlen egy betegséget fog felhozni, a Williams-Bryan szindrómát, és nagyon sokat tud a klinikai genetikusnak segíteni. Ez egyébként egy ritka, hogy csak egyetlen egy szindróma jön föl, ez egy nagyon jellegzetes szindróma. Legtöbb esetben egy listát kapunk, és ennek a listának a segítségével tudjuk a későbbi differenciál diagnosztikai vizsgálatokat elindítani. És hát végül eljutottunk a teljes géntérképhez. Biztos nagyon sokan hallottak már a teljes géntérkép elemzésről.
Ugye ezt leginkább akkor szoktuk választani, amikor egy nagyon különleges betegségről van szó, ami több szervrendszert is érint, és nagyon nehezen tudjuk kiválasztani, ha egy gént kellene vizsgálni, vajon melyik gén legyen az. Itt jelen esetben egy 13 éves kisfiúról van szó, aki születése óta egy kicsit öregebbnek nézett ki, mint amilyen az életkora. Nagyon lazák voltak az izmai, csökkent volt a bőr alatti zsírszövete, nagyon speciális volt az arca, a röntgenek, a csontröntgenek, mert nagyon korán egy csontritkulásnak a állapotát mutatták, és mikor csecsemő volt, már akkor felvetődött, hogy ez egy ritka betegség, akkor még nem volt genetika, de azt már láttuk, hogy furcsa homogén anyag halmozódik föl az izomsejtekben, izomrostokban, és hát számára csak most hozta a megoldást, ez a teljes génszekvenálás, amikor nagyon jellegzetes tüneteit a kompjúterre betáplálva, illetve a genetikai eltéréseit, egyértelmű volt a diagnózis egy ilyen nagyon ritka betegség formájában, amelynek elég kacifántos neve van, ez a Geroderma osteodisplastikum, ez egy ultra ritka betegség. De ugye könnyű volt a diagnosztika a teljes géntérkép segítségével. Most eljutottunk a diagnózisig, nézzük, hogy mit tudunk tenni, ma milyen terápiás lehetőségek vannak. Ezeket a betegségeket gyógyíthatjuk vagy a DNS szintjén, ugye ez az örökítő anyag, vagy az RNS szintjén. Az RNS az a köztes anyag, ami a génről, a fehérjének az átíródásához szükséges, és a klinikai tünetek szintjén. Most a mai előadásban elsősorban a génterápiáról fogok néhány mondatot szólni. A DNS szintű manipuláció ugye a génterápia, ahol vagy helyettesítem a kóros gént, vagy pedig szerkesztem. Mind a kettőre vannak már törzskönyvezett termékek. Az RNS módosító terápia, ugye az a DNS és a fehérje közötti állapot, ezt különböző módszerekkel tudom manipulálni. Ma sajnos erre nincs időm, hogy részletesen kifejtsem. Higgyék el nekem, hogy nagyon sok ilyen típusú terápia van, amelyek időnként kis oligonukleotidok, tehát olyan hasonló bázisokból épülnek föl, mint a DNS molekula, vagy pedig akár kis molekula, és végül pótolhatjuk a fehérjéket, amelyet már említettem ugye a fáradékkor kapcsán, hogy van lehetőség mesterségesen előállított enzimeknek a pótlására. Néhány szót hadd ejtsek a génterápiáról, hiszen az egyik legnagyobb sláger ma a biotechnológiában. Ahhoz, hogy én egy egészséges gént bejuttassak a szervezetbe, valamilyen vívőanyagra van szükségem, ezeket hívjuk vektoroknak. Ezek lehetnek vírusok, de vannak nem virális vívőanyagok is. A vírusokból látható többféle vírus, mint adenovírus, adenoasszociált vírus, az adenovírus az a klasszikus influenza vírus, de vannak például herpes vírust is lehet erre használni, különböző ezeknek a nagysága. A pici a középső, ez az adenoasszociált vírus, ez a nagy burkú pedig az adenovírus. Ugye a kicsibe kisebb gén fér, a nagyban nagyobb a kapacitás, nagyobb fér be. És ezen túl különböző stratégia van, hogy hogy jutatom be. Az egyik, azaz úgy hívjuk, hogy ex vivo, ez azt jelenti, hogy vért veszek a betegtől. A saját sejteket izolálom, tehát egy bizonyos típusú sejtet izolálok a vérből, a Petri csészében fertőzöm meg a vírussal, és a már módosított saját sejtet fogom visszaadni a vérpályába. A másik pedig az in vivo, amely azt jelenti, hogy magát a modifikált vírust fogom bejuttatni vénásan, az el fog jutni a különböző sejtekhez, különböző szervekbe, a sejtekbe bejutva, ott fogja termelni a megfelelő fehérjét a bejuttatott vírus. Csak egy listát áttekintés kedvéért, hogy egyre nő ezeknek a száma, és nem csak az örökletes ritka betegségekben, hanem örökletes ritka betegségekben, elsősorban az onkohematológiai kórképekben is használjuk ezeket a génterápiákat. Most csak egyetlen egyről fogok még néhány mondatot szólni, ez a Zolgensma, ez a spinális izomatrófiában alkalmazott terápia, nagyon hosszú neve van ugye ennek a konstrukciónak, és a hibás esemben egy gént fogom kicserélni, és hogy milyen eredményeket lehet elérni, ez a klinikai vizsgálatoknak az 5 éves utókövetése. Azt lehet ezen az ábrán látni, hogy ezeket kis babáknak a ábrái vannak, hogy azok a kisgyerekek, itt alul látható, hogy hány hónaposak voltak, mikor megkapták a terápiát, tehát a legkisebbek 1 hónaposak voltak, és akik alul vannak a skálán, azoknak volt a rosszabb az állapota, akik pedig fölül vannak a sárga részben, azok ugye jobb állapotúak voltak, amikor megkapták a kezelést.
Ugye minél idősebbek a gyerekek, egyre inkább az alsó részén vannak az ábrának, tehát egyre rosszabb volt a kiindulási állapotuk, tehát a betegség egyre súlyosabb volt. Furcsa, hogy azt mondom, de itt már 6 hónapos korban már idősebb a baba ahhoz, hogy megkapja a terápiát, mert már nagyon előre haladott állapotban van a betegség. És ugye aki korán kapta a kezelést, az meg tudott állni, megtanult járni. Akik ugye ugyanolyan idősek voltak, de előre haladottabb állapotban volt a betegségük, azok csak ülni tanultak meg a nagyon drága terápiát követően. Ebből az a tanulság adódott, hogy még a tünetek megjelenése előtt kell kezelni ezeket a gyerekeket ahhoz, hogy ténylegesen jól hasson ez a génterápia, és nem véletlen, hogy az újszülött kori szűrésben az egyik legnagyobb sláger ma az SMN szűrés. Itt lehet látni, hogy egy csepp vérből 50 ritka betegséget is lehet szűrnünk, és ezek közül, hogy melyik országokban vezették be az egyes szűréseket, itt lehet látni, hogy a legtöbb országban az SMA szűrés az ott van, és ez azért nagyon fontos, ez 700 millió forintba kerül ez a terápia. Ha tünetmentesen kezelem ezeket a kisbabákat, ezek a gyerekek megtanulnak járni, óvodába fognak járni, iskolába fognak járni, a szüleik vissza tudnak menni dolgozni. Abban az esetben, ha akár 2-3 hónappal később kezelem őket, amikor már az első tünetek megjelentek, sajnos nem tudom ezt a jó eredményt elérni, maximum ülni fognak tudni, és a családból valakinek folyamatosan otthon kell mellettük lenni. És akkor már vissza is jutottam oda, amit az előadás elején mondtam, hogy bizony a családot is nagyon megviseli egy-egy ilyen ritka betegség. Milyen céljaink vannak még? Ugye van egy 10 éves időszak, amelyre meghatározta a terveket a Nemzetközi Ritka Betegség Konzorcium. 2027-ig azt kellene elérnünk, hogy minden ritka beteg egy éven belül diagnózishoz jusson. A terápiás fejlesztések számának a növekedésével a kitűzött cél, hogy 10 év alatt legalább 600 új terápia kerüljön a piacra, és hát olyan elemzéseket fejleszteni, amelyek elemzik ezeknek a fejlesztéseknek a hatását. Az Európai Unión belül 24 olyan ritka betegséghálózat alakult meg 5 évvel ezelőtt, amelyek azért jöttek létre, hogy egyrészt támogassák a ritka betegeknek az ellátásának a fejlesztését, támogassák az ellátás minőségének a javítását, a diagnózishoz és a terápiához jutást minden egyes résztvevő országban, résztvevő tagintézményben, ismerjük meg jobban a természetes betegség lefolyást, értsük meg jobban, hogy milyen klinikai tünetek lesznek ezekben a betegségekben, segítsük ezeket a betegeket a különböző fejlesztésekben, a klinikai vizsgálatokban való részvételhez, és jobb regiszterek készüljenek, hogy minél több információt tudjunk egymással megosztani. És hogy professzor is említette a felvezetőben, az én intézetem, a ritka neurológiai betegségek és a neuromuszkuláris betegségek európai referencia hálózatának a tagja, és hát használjuk mindazokat a lehetőségeket, amelyeket biztosít számunkra ez a hálózat, nemzetközi konzultáció, mi is viszünk betegeket, mi is adunk tanácsokat, nagyon sok oktatás van a fiatalok számára, a szeniorok számára is. Tehát én azt gondolom, hogy itt a határokon átívelő egészségügyi ellátás, illetve tudásmegosztás is érvényesül. És szeretném most megköszönni önöknek a figyelmét ezzel a fényképpen, amely intézetemnek a dolgozóit mutatja be, ezzel a csapattal dolgozok én, dolgozunk mi a ritka betegeknek a diagnosztikájának és a terápiának a fejlesztése érdekében. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket! Nagyon szépen köszönöm ezt a nagyszerű előadást, nagyon élveztem. Az indulását ennek a tevékenységnek követni tudtam, és most hosszú idő után újra látom, hogy hova jutott a professzor asszony, és csak gratulálni tudok. Most lehetőség van arra, hogy a hallgatóság részéről kérdések hangozzanak el. Megpróbálom megnézni most, hogy most én se látom, érdekes. Én most látom, professzor úr, úgyhogy igen? Tudok egyet olvasni, igen. Akkor jó van. Van egy kedves résztvevőnk, aki azt kérdezi, hogy az FSHD betegség sorvadásos folyamatát lassító kezelés létezik-e, és erre azt kell, hogy mondjam, hogy jó hírem van, mert jelenleg fázis 3 vizsgálatban futott egy olyan gyógyszerfejlesztés, amelyre már nagyon vártunk. Sajnos az eredményeket még nem tudjuk, tehát, hogy ténylegesen hat vagy nem hat a gyógyszer, ennek az elemzése jelenleg történik.
és abban az esetben, ha pozitív lesz a vizsgálatnak az eredménye, akkor ez egy olyan bő egy év, amíg várható, hogy ez piacra kerül, és emellett tudomásom van arról, hogy más cégek más hatásmechanizmussal is fejlesztenek gyógyszereket, és hát ez az azért nagyon fontos, mert hogy ez a facius scapulohumerális izomdisztrófia az egyik leggyakoribb dominánsan öröklődő izombetegség, itt Magyarországon is több száz betegünk van, tehát nagyon fontos lenne számukra, hogy legyen gyógyszer. Aztán további kérdés, Ramsay-Hunt szindrómával hol foglalkoznak Magyarországon? Magyarországon a miniszter által kijelölt ritka betegség szakértői központok az egyetemekhez kapcsolódnak, tehát mindenhol van ritka betegség szakértői központ. Speciálisan olyan rendelés nincs, amelyik a Ramsay-Hunt szindrómával foglalkozik, azonban én azt gondolom, hogy Pécsett és Budapesten biztos, hogy foglalkoznak ezzel. A Szegedi Gyermekklinikán is elképzelhető, a Debreceni Klinikáról nem tudok nyilatkozni. És még egy szakértői központunk van, de ők a ritka rákokkal foglalkoznak, ugye ez az Országos Onkológiai Központ. Na, úgy látom, az FSHD nagyon népszerű. További kérdés, hogy okozhat-e pajzsmirigy gyalogműködést? Hát önmagában a betegségnek az oka az nem okoz, azonban a pajzsmirigy alulműködés az nem egy ritka dolog a populációban, tehát ez akár egy véletlen társulás is lehet, azonban, hogyha itt vannak jelen FSH-t is hallgatók, üzenem nekik, hogy egy nagyon fontos új megfigyelés, hogy a bizonyos daganat szindrómák idősebb korban nagyobb gyakorisággal alakulnak ki, tehát a hölgyeknek kötelező emlőrákszűrésre menni aránynak fiatal koruktól kezdve, ez egy egészen új megfigyelés, úgyhogy akik hozzánk járnak gondozáson, most már mindenkinek fölhívjuk a figyelmét. Tehát vannak ilyen megfigyelések, és ezért fontosak a nagy adatbázisok, hogy ezek a úgy tűnő, hogy véletlen társulások, aztán később meg fogjuk érteni, hogy vajon miért biztos lesz ennek is molekuláris alapja, nem is annyira véletlenek is, nem csak ugye a terápia fontos, hanem a hosszú távú követés, van más ilyen ritka betegségünk is, amikor bizonyos daganatképződésre hajlamosíthat egy alapbetegség, tehát nagyon fontos a szűrések jelenléte. Mesterséges intelligencia, hát ugye erről beszéltem, hogy segítene, igen, segít a diagnózis kialakításában, és hát igyekszünk is tanítani a fiatalokat, amiket bemutattam, ugye arra nem volt lehetőségem, egy egész órát nem beszélhettem csak a mesterséges intelligenciáról, de tanítjuk a fiatalokat, hogy hogy használják ezeket az új eszközöket, és nagyon gyorsan fejlődik a világ, ezen a területen, tehát folyamatosan újabb és újabb megoldásokkal jönnek elő az információ technológiát fejlesztő cégek, és hát sok esetben így kéz a kézben, hiszen a klinika is kell hozzá, a betegek is nagyon fontosak, mint résztvevői ezeknek a fejlesztéseknek, hogy aztán utána ténylegesen jól használható eszközök álljanak a rendelkezésünkre, és nem csak a diagnosztikában, hanem a betegségek monitorozásában is. Ugye, mint ahogy önök is most telemedicin, vagy online vannak velünk együtt, a telemedicinális felhasználásuk a betegségeknek a távoli monitorozásában is egyre több segítséget fog majd tudni nyújtani a mesterséges intelligencia. Na, milyen jó kérdések érkeztek. Friedreich ataxia, szuper. Most jelent meg, most őskönyvezték ugye 2024 év elején a Friedreich ataxiára a terápiát, és nagyon fontos, hogy még jó állapotban legyen a beteg. Még nem kapta senki Magyarországon. Én azt gondolom, hogy még egész Európában most kezdődnek az első kezelések, ami nagyon fontos, elég sok mellékhatása van ennek a gyógyszernek, tehát majd nagyon szoros követést igényel. Nem tudom, hogy ki a gondozó orvosa, aki föltette a kérdést, hogyha régen volt kontrollvizsgálaton, feltétlenül menjen vissza, kezelő orvosával megbeszélik, mert egyedi méltányossági kérelem segítségével lehet ezt a kérvényt elindítani a társadalom biztosítás felé, mert ennek a gyógyszernek is nagyon magas költségvonzata lesz. Ez azt jelenti, hogy az éves kezelés, azt gondolom, hogy ilyen 100 millió forintos nagyságrendet fog kitenni, hasonlóan, mint elég sok másik a betegséggyógyszer. Milyen betegségekre végeznek szűrést újszülötteknél? Örömmel jelentem, hogy Magyarország nagyon szép számmal végzi az újszülött szűrést. Most jelenleg 27 betegség van, amire szűrünk. 26 volt elég hosszú ideig, és 2022-ben került be a listába a cisztás fibrózis, nem véletlenül, hiszen cisztás fibrózisban is ugye különböző terápiák állnak rendelkezésre,
és a spinális izomatrófia lenne a 28., ez jelenleg még pilot fázisban van. Ez azt jelenti, hogy még egy tudományos kutatás keretén belül történik a szűrés, és amennyiben a társadalmi elfogadottság megfelelő lesz, abban az esetben ez be fog kerülni a kötelező szűrések közé. A kettő között az a különbség, hogy amíg kutatási fázisban van, addig beleegyeznek a szülők, hogy végezzük a szűrést, és abban a pillanatban, hogy hát kerül a kötelezőbe, akkor nem kell beleegyezni, ott akkor kell szólni, hogyha valaki nem engedélyezi az újszülött kori szűrést. Én azt gondolom, hogy rendkívül fontosak. Valamennyi betegség olyan betegség, amire szűrünk, tehát mind a 28, amelyben vagy nagyon korai terápiára, vagy pedig valamilyen speciális diétával, mint a fenilketonúria, meg lehet előzni azt, hogy kialakuljanak a tünetek. Na nézzük. Évekig reumatikus problémákkal kezelték a férjemet, mire kiderült, hogy milyen roma multiplex betegsége van. Hát nem kevés a mieloma multiplex. Én magam is csodálkoztam rajta, hogy még a ritka betegség kategóriába tartozik, de mint ahogyan is látta, hogy igen, oda tartozik. És hát gondolom, hogy azért késett a diagnózis, mert hogy pont a gyakori reumatikus problémák, ahogy említettem, hogy sokszor a ritka betegeknek is vannak gyakori betegségeket utánzó tünetei, és az ízületi fájdalom az sokkal inkább ugye reumatoid artritis, szeronegatív reumatoid artritis irányába viszi a gondolkodást. De amikor ezek az eredmények negatívak, akkor azért ott van a rutin vizsgálatoknak a sorában, azoknak a speciális fehérjéknek, szérum elfónak a vizsgálata is, amivel a mieloma multiplexet lehet azonosítani. Mondja, milyen kérdés van még, hogy molekuláris terápiát végeznek a hazánkban genetikai betegség esetében? Igen, nagyon sokat. Gyakorlatilag azt az ábrát, amit mutattam, és most nem volt arra lehetőségem, hogy az összes molekuláris terápiát felsoroljam, azok közül nagyon sokat. A génterápiák közül a spinális izomatrófia, a léber örökletes optikus atrófia, amely egy súlyos szemészeti betegség, tehát ez a kettő génterápia van, a KT sejtes terápiát kollaborációban, de az is történik Magyarországon a Délpesti Centrum Kórháznak a közreműködésével, illetve molekuláris terápiák közé tartoznak a RNS alapú terápiák is, és itt a spinális izomatrófiának ugye további két kezelése is van, illetve a Duchenne típusú izomdisztrófiában egy stopkodó mutációt átíró terápia van, ide tartoznak a cisztás fibrózisnak a terápia is, tehát időnként kis molekula is lehet az, ami tudja módosítani az RNS-t, ide tartoznak a transztiretinamiloidózisnak a kezelései, és még sorolhatnám nagyon sok, hál' Istennek. Ugyan csak 6%, de ugye a 8000-ből a 6% is kevés, viszont elég sok rendelkezésre álló terápia van. De sok kérdés érkezett. Igen, SMA szűrés van a kis babáknál, a pilot fázisban. Igen, 2 hónap volt, amikor leállt, de újraindult március 1-ével, tehát csak a január-február volt, amíg átmenetileg szünet volt, és bízom benne, hogy a következő évben be fog kerülni a kötelező szűrésekbe. Miasztenia gravis örökölhető-e? Két típusú miasztenia gravis van. Az egyik az autoimmun betegség, az nem örökölhető, és van a kongenitális miasztenia, az pedig örökölhető, de csak a nevében nagyon hasonlít, mert ott az egyértelműen genetikai okokra vezethető vissza, míg a másik ugye autoimmun okokra, és más a terápia, jó hírem a miaszténiás betegeknek, nagyon sok új terápia van, tehát aki régen járt a gondozó orvosánál, panaszai vannak, feltétlenül keresse meg, csak az idén 3 új terápia került a piacra, és hát ugye ez is egy klasszikus ritka betegség. Ugye a Sjögren-szindróma az egy klasszikus autoimmun betegség, természetesen az autoimmun betegségeknek a kezelésével van erre lehetőség, és mire nem válaszoltam még, itt pikatrófia betegség gyógyítási lehetőségére, itt most nem tudok specifikus terápiáról, artrogripózis multiplex kongenitában sincsen, tehát sajnos nem mindegyik betegségben tudok ilyet felsorolni, amelyikben lenne speciális oki terápia, itt a multidisziplinális ellátás, a különböző szakmák összefogása, a tüneti terápia rendkívül fontos betegség.
Mit hagytam még itt? Nagyon sok kérdés van. Itt van egy nagyon hosszú kérdés. Aki látott egy hasonló fotót, én azt gondolom, hogy tessenek elküldeni. Jó, tehát valamelyik ritka betegség szakértői központunkba mindenféleképpen. Az időpontok szerintem a legtöbb szakértői központnak a honlapján meg tetszenek találni, hogy milyen a beteg előjegyzésnek a telefonszáma, és mindenféleképpen meg kell mutatni. Az nem baj, hogyha olyan beteg is érkezik, akinek nem ritka betegsége van, az a mi dolgunk, hogy döntsük el, hogy ritka vagy nem ritka a betegség. Egy jó hír a Semmelweis Egyetemhez fordulóknak, hogy nem csak a mi intézetünk foglalkozik ezekkel a betegségekkel, hanem van egy Semmelweis ritka hálózat, hiszen ahogy bemutattam, nagyon sok szervrendszert érint, és hát mi sem vagyunk minden tudók egy intézetben, nincs valamennyi disziplina összes tudása, és valamennyi klinikáról vannak kapcsolattartóink, akik érdeklődnek a ritka betegségek iránt. Tehát ha mi diagnosztizálunk egy ritka bőr, vagy találunk egy ritka bőrgyógyászati eltérést, akkor tudjuk, hogy hová küldjük a bőrklinikán, a szemészeti klinikán, a pulmonológiai klinikán, a kardiológián. Tehát mindenhol megvannak a ritka betegségek iránt érdeklődők, és így ez a belső hálózaton belül jobban tudjuk a betegutakat egyengetni, mint hogyha valakinek a körzeti orvosának, vagy esetleg a szakorvosának kellene irányítani ezeket a betegutakat. Tehát az nem baj, ha valaki fölöslegesen jön legfeljebb, megnyugtatjuk, hogy nem ritka betegsége van. Hát én azt hiszem, hogy professzor asszony a kérdéseket megválaszolta. Én már nem nagyon látok itt olyan kérdést, amit fontos lenne és válaszra várna. Én még egyszer nagyon szépen köszönöm ezt a nagyszerű előadást, és a tájékozódást is segíti, és segíti adott esetben egy-egy kanosszát járó betegnek a sorsa egyenesbe kerülését, hogy egy lehetőség, hogy a ritka betegségek szakembere is megnézzék adott esetben, és talán ez is ad lendületet a további jobb ellátásra. Én még egyszer nagyon szépen köszönöm, és mindenkinek jó éjszakát kívánok. A jövő héten tartjuk ennek a 10. szemeszternek az utolsó 12. előadását. Az is érdekes lesz, ugye itt a sport egészségügyel kapcsolatos az olimpia előtt, ez egy izgalmas dolog, hogy a sportkardiológia mit tesz ma a sportolókért. Még egyszer nagyon szépen köszönöm Molnár professzor asszonynak, és jó estét kívánok! Én is köszönöm, jó estét kívánok én is mindenkinek, viszont hallásra.